Mit mond neked a DS márka? A DS az egy francia prémium, nem? De! És mit szólsz a DS 7-hez? Szerintem az egy nagyon elegáns és menő SUV. Ebben a fehér színben? Hát a fehér színnel vannak problémáim. És a feketéről mi a véleményed? Na, az már baba. Hát akkor nézzük meg ezt az új DS7 Performance Line felszereltséggel. És miért van rajta aranylogó elől, meg miért aranyak a tükrök? Mert ez a Performance Line egy limitált kiadás, Ne. de képzeld el, és még ráadásul nagyon jó árasítva van, de azt majd a videó végén elmondjuk. És ez a Performance Line kivitel miatt aranyozott a DS logó a kerekekbe, a betét, Kerékközép? a kerékközép, a visszapillantó tükörháznak a teteje, és a hátulján a DS7 feliratnak a 7-ese. Ezzel különböztetik meg a többi változattól. Hát a DS-nek mindig szép modelljei voltak, különösen az utóbbi években, de hát ezzel szerintem még emeltek egy szintet. Most, hogy elhoztuk és teszteltem, nekem nagyon-nagyon tetszik. Na de szerintem beszéljünk egy kicsit az elejéről, hogy mit is tud az autó, milyen a design. Itt ugye, ha megnézzük az elejét, ez a LED csík szerintem brutál jól néz ki. Fiatalosságot kölcsönöz neki, ugyanakkor viszont ugye elegáns, és hát hogy is mondjam, ilyen nagyon hivatalosnak tűnik az autó. Nekem az autónak a kinézete kicsit ilyen üzleties, tehát nem véletlenül a DS talán az üzletemberekre pozícionálta ezt a modellt. Nem? De azt mondtad nekem kamerán kívül egyébként, hogy ennek a lámpának van valami nagyon jó feature-e, valami jó neve van, ami egyébként Matrix alapon működik. Jogos, amit mondasz, ez a DS Pixel LED Vision, így hívja a DS ezt a lámpát, és azt tapasztaltam éjszakai vezetésnél, hogy nagyon jól bevilágítja a kanyart, alkalmazkodik az időjárás viszonyaihoz, a világoshoz, a sötéthez, mindenhez tud alkalmazkodni, és nem vakítja a szembejövőt. Akkor kanyarkövetős is, meg még ki is takargat. Pontosan. Zseniális. Na, szerintem, mielőtt még tovább megyünk, beszéljünk egy kicsit a motorizáltságról. Mit szólsz hozzá? Beszéljünk ki, nyissam. Nyisd ki, nézzük meg. Teleszkópos motorháztető. Az igen, kérem szépen. És Na de a lényeg. Ugye ebben egy 130 lóerős dízelmotor van. 8 fokozatú automataváltóval, és voltak, akik azt mondták, hogy ez a 130 lóerő kevés, de mihez képest? Te is mentél az autóval. Neked mi jött le erről? Szerinted ez a 130 lóerő kevés? Szerintem nem kevés. Ez nem egy versenyautó, ez egy családi, üzleti SUV, ami egyébként arra van, hogy hosszú utakat menjél vele. És ezzel a fogyasztással, mert 5,5-6 liter körül eszik Így a kocsi, van. tehát elvileg most nem versenyt kell vele nyerni, hanem beülsz, majd látjuk a belsejét, hogy egyébként mennyire kényelmes, és mennyire franciás, mennyire otthonos. Azt mindjárt meg is nézzük. Ez arra van, hogy beülsz, és kimész a világba. Ugyanez a véleményem, de akkor nézzük meg a belsejét, ha már a belsejéről volt szó. Nézzük. Hát igen, az érzés átjön. Hát ez elég DSS. Nagyon. Mindig, és jó értelemben. Nagyon. A fekete alkantara, az kifejezetten tetszik, illetve, hogy ezért, ha bennülsz, akkor se felejtsd el, hogy mi mibe ez. ülsz, így is van. Illetve a varrásnak is jelentése van, nem tudom, hogy ezt tudtad-e? Nem tudtam, mi a jelentése. Hát ez a szín, az ugye a DS-nek a versenycsapatára visszautalás, ugyanis a Formula E-be, ami ugye az elektromos formula világbajnokság, van több bajnoki címük is, világbajnoki címük, és ott nézett ki az autó ilyen piros, fekete, arany színekben. Szóval arra utalás ez a varrás is. Nagyon jól néz ki. Nagyon-nagyon szép.
És minőségi. Tehát ez nem csak Minőségi. jól néz ki, nem csak színház van, hanem tényleg jól néz ki az autó, és minőségi. Ez a rész kifejezetten tetszik. Nekem ez már a legelső DS7-ben nagyon tetszett, az egész műszerfal kialakítás, ez a középkonzol, ez engem nagyon megvett már az a modell is. Meg egyedi, mert ha megnézed, nem nagyon van olyan autó mostanában, legalábbis én nem emlékszem, hogy találkoztunk volna olyannal, ahol ugye középről lehet az ablakokat leengedni, mert mindenhol az ajtóban van, és már én is Mennyire? oda nyúltam, hogy itt, hogy hol van az ablakleengedő, de nincs, mert itt van, mint régen az MX-5-ben volt itt közép. Mennyire igazad van, ezt nem vettem észre. Én akárhányszor beülök a DS-be, én mindig otthon érzem benne magam. Nekem nagyon tetszik ez az autó. Hát mert jó is. És egyébként még, ami nekem különösen tetszik ebben a modellben, hogy van egy hatalmas panorámatető. Tudod, azt hogy nekem az, mondani, igen, hogy az nagyon- attól lesz még nappalisabb az egész. Pontosan. És ezek a minőségi anyagok, a varrások, és az egész autónak az összhatása. Nekem például ez jobban tetszik az autókban, mint a letisztultság. Tehát nekem azok a túl lehet, hogy azért, mert már öreg vagyok, szoktad mondani, hogy régóta vagyok fiatal, de nekem, is ezek mondtam ilyet. de nekem ezek a túl letisztult autók annyira nem jönnek be. Ez viszont nagyon. Hát a letisztultságot is lehet szépen kivitelezni szerintem, de hogyha az jön le róla, hogy úgy letisztult, hogy nincs benne semmi ötlet, na az baj. Az baj, pontosan. És itt ebben azért van játékosság, és egyébként meg lehet mondani, hogy egyhangú a beltér, mert minden fekete, de ha ránézel, akkor egyébként jó érzésed van benne. Nagyon jó érzés van benne. Az ülések de kifejezetten pont ez lett volna, kényelmesek. ezt akartam neked mondani, hogy neked hogy tetszik az ülés, mert most én többet autóztam vele. Az AGR-es ülésekről mi a véleményed? Különösebbképpen engem nem hat meg, ne haragudj. Ne. Ez neked a nagy fétised, hogy AGR-es ülés Nekem van nagyon bejön. az autókban. Kényelmesnek kényelmes, azt érzem. Tehát, hogy én kisebb darab vagyok, szóval oldaltartás az lehet, hogy kicsit jobb lehetne, de mivel mondtuk, hogy nem egy versenyautó, így most igazából nem annyira van ennek jelentősége, kényelmes. Nézzük meg akkor a hátulülőknek is mennyire kényelmes, mert most ugye nekem van beállítva ez az ülés. Nézzük meg akkor hátul Nézzük, milyen. hát akkor ülj be magad mögé. Hát akkor megyek, beülök. Kajári úr, kinyithatom önnek az ajtót? Ó, nagyon köszönöm, nagyon kedves, tetszik lenni, főszerkesztő úr. Hát, mivel még nem ültem magam mögött, tényleg azt mondom, hogy kényelmes hátul is. A fejtér hatalmas, de ugye a vizuális hatás miatt szerintem még nagyobbnak érezzük. A lábtér is szerintem bőven elegendő. Talán ami egy kicsit most így beülve az autóba, talán a hátsó ülőlap lehetne egy icipicit hosszabb, de úgy gondolom, hogy ez bőven tökéletes, mert ugye ez családi autónak, tehát üzletember veszi meg családi autónak, akkor úgyis hátul gyerekek fognak ülni, tehát kevésbé ülnek itt felnőttek. Nyilván nem azt mondom, elszomorkodnék vele akár a horvát tengerpartra egy 800 és 1000 kilométert itt hátul, de ha már a tökéletességet keresem, talán ezt a pici kifogást. Zoli, most ebbe az egybe belekötök. Na, Engedd meg, na kérlek. mondjad. Azért elnézve így, ez a hátsó ülőlap annyira nem rövid. Tehát, hogy azért voltak olyan autók az Autocontrol rész korábbi epizódjaiban, részeiben, ahol azért eléggé fikáztuk az akkori alanyt ebből a szempontból. Én nem fikázom. Mert Nehogy jóval félreérts. hosszabb volt. Ez szerintem jó, tehát hogy ideális. Én nem mondanám nagyon, ha hosszabb lenne, nem tudnának beülni. Ülj be, légy szíves, te is, kíváncsi vagyok. Ez teljesen jó. Jó. Hát akkor megvan. Ha megyünk valahova szerkesztőségi útra, én vezetek, te ülsz hátul. Jó, Teljesen addig jó. legalább tudok aludni. Jó, nézzük meg szerintem még a csomagtartót is. Különösen tetszik, de talán egy ilyen prémium autóban elvárható, hogy motoros legyen a csomagtér. Hány literes a csomagtartója ennek? Kérlek szépen, 555 liter alapból, Ó. viszont ha hátul nem utazik senki és ledöntjük a hátsó üléssort, akkor több mint 1700 liter. Hát az nem kevés. Abba azért lehet pakolni. Lehet bőségesen belepakolni. De azért így is, tehát, hogy 4 tagú család belepakolva 4 bőröndöt, simán le lehet vele menni a horvát tengerpartra, már Én azt is. hoztad föl
Az elején. igen, hát egy példát akartam felhozni. Egyébként kifejezetten tetszik, hogy úgy néz ki, hogy van anyag az Igen, autóban. igen. Tehát, hogy ez se csak egy lemez, hanem szépen el van dolgozva, szépek a műanyagok. Azért láttunk már érdekes dolgokat, hogy elfogyott a festék, meg társai a csomagtérajtónál. Hát itt nem spóroltak. Itt nem spóroltak, még itt akkor sem. látni. Pontosan, még akkor sem spóroltak, hogy jó árasították az autót. Igen. Na, véleményem szerint érdemes lenne, hogy menjünk vele egyet, és mutassuk meg a nézőknek, milyen menet közben ez az autó. Menjünk, de akkor te vezetsz. Akkor vezetek én. Úgyis a te nagy szerelmed. A Ez így DS. van. Most, hogy elindultunk, neked mi tűnik fel ebbe az autóba? Az a dízeles morgás. Csak? Nem. Az is, hogy kényelmes. Még Jó. mindig. És hogy jól érzem magam benne. Na, erre voltam kíváncsi. Erre voltam kíváncsi. Mert nekem is ez jön le róla, hogy nagyon kényelmes, mint ahogy mondtuk az előbb, és jó benne ülni, jó benne létezni. Fél Zoli, ez igazából tényleg az, amit mondtunk, és ez nem csak marketing szöveg, meg egyáltalán nem az, hogy ez tényleg a hosszú utakra van. Igen. Hát amikor teli tankkal mennyit ír ki, hány kilométer? Hát, ha jól emlékszem, ilyen 950-et vagy 1000-et írt ki. Valami olyasmire emlékszem. Mert ugye ez 5,5 literes fogyasztás körül úgy is jön ki, És nincs nagy tankja, és tegyük nincs, hozzá. nincs. Ha Szóval jól emlékszem, 55 literes a tankja. Nekem is úgy rémlik 50-60 liter Igen, között. igen. És most jön egy fekvőrendőr itt a kis utcába. És miért fekszik, mert elfáradt? Azért fekszik, mert elfáradt, igen. Nagyon jól veszi az úthibákat és az akadályokat. Tehát Meglepően jó. a futóműve szenzációs az autónak. Na de ugye a legtöbben azt mondják, hogy fú, hát az 1.5-ös dízel 130 lóerővel kicsi. Én nem érzem kicsinek. Tehát ahogy tegnap elhoztam a tesztparkból, nekem volt vele város, volt vele autópálya, tehát vegyes használatban használtam az autót, és én nagyon dinamikusan tudtam vele közlekedni, pedig te tudod, hogy én szeretek sportosan autózni, de nagyon dinamikusan lehet vele menni. Figyelj, igazából most minden relatív, tehát nyilván, hogyha valaki erősebb autóból ül át egy ilyenbe, akkor az lesz, hogy nem megy. De normál felhasználásra szerintem jó, nyilván ki kell próbálni. Én azt mondom, hogy be kell menni a DS Store-ba és meg kell nézni. Ki kell próbálni, hogy milyen az úton, milyen vele élni, hogy lehet vezetni, milyennek ítéli meg az ember, mert nyilván ezt mondhatjuk, hogy jó. Egyébként tény, hogy jó, tehát, hogy... Ami nekem egyébként még különösen tetszik benne, hogy ez a 8 fokozatú automata váltó nagyon jól össze van hangolva a motor karakterisztikájával. Nem érzed a rántásokat, nincsenek ezek nem gondolkodik az autó. Igen. Nagyon-nagyon finoman teszi. És nem sportban van, hanem normálban van, azt tegyük hozzá. Így van. És valóban szép, tehát nem pörgeti a motort. Ez úgy megy, ahogy kell. Nagyon jó. A futóműve is nagyon jó, mint ahogy az előbb már mondtam, tehát tényleg a városi utakon is jó, és ami nekem különösen tetszik, hogy azért jó néhány autóba ülünk, ugye, és vannak olyan autók, amik alul kormányozottak. Ebbe nem érzem. Ez tűpontos. Ez Egyébként, pontosan. ugye én is vezettem korábban, és méreteihez képest azért egy ekkora SUV-tól nem megszokott szerintem, hogy ennyire pontos legyen és ennyire finom legyen az egész autó. Tehát akkor elmondhatjuk, hogy a 130 lóerő optimális. Teljes Tehát mértékben. amire a DS szánja ezt az autót, ugye üzletembereknek, Hosszú útra, akár családdal, szerintem nagyon jó. Egyetértek. Na de már többször említettük ezt a elérhető árat. Mondjuk meg. Mondd te? Te Jó. hangod mélyebb. Oké. Tehát a DS ezt a Performance Line kivitelt most 13.790.000 forinttól adja. Én úgy gondolom, hogy itt nem azt kell eldönteni, hogy sok vagy kevés, hanem egy egyedi megjelenésű autót kapsz. Nem feltételezem, hogy a szomszéd ilyennel fog járni, és mellette egy kiváló, tényleg luxus minőséget.
Én azt hittem egyébként, Zoli, hogy ez jóval magasabb kategória. Hát tudod, hogy annak idején ez magasabb áron is volt, de most nagyon jó árasította a DS. Ez tény. Ez nagyon jó, jól hangzik. Zsolti, összességében mi a véleményed róla? Összességében szerintem hozza azt a DS életérzést, amit vártunk tőle. Árérték arányban szerintem így jó árusítva nagyon jó az autó. De egyébként van még egy pár dolog, amit nem mondtunk el a videóban. Nem akartam már azt, hogy a nézőket uttassuk egy 40 perces videóval. Viszont a jó hír számotokra, kedves nézők, hogy készült az autóról egy részletes teszt, amit a videó leírásában megtaláltok. Ha tetszett a videó, lájkoljatok, és iratkozzatok fel a csatornára, mert a like az jót tesz nekünk is, nem csak az algoritmusnak. Így van. Sziasztok! Sziasztok!